Van, hogy nehéz, vágyod a könnyülést, a változást. Terhel a megfelelés, a múltbéli dolgok, a kapcsolati dinamikák. Érzed, hogy néha kevesebb az életerőd, mint korábban, ahogy a feszültség lassan, észrevétlenül elszív mindent. Egy kiút van, befelé. Ami azt jelenti, hogy kapcsolódunk a mélyebb igazságainkhoz, még akkor is, ha nem könnyű szembenézni velük. Alapállapotunk kellene legyen, hogy a testünk könnyű, az elménk csendes, kapcsolatban vagyunk a környezetünkkel, és a szívünk tele van élettel, kreativitással és szeretettel. Jóga, testközpontú gyakorlatok, élőzenés mantrák, transzlégzés, családállítás, hangfürdő, mindez egyetlen céllal, hogy kitisztulj, gyógyulj, feltöltődj, és visszakapd azt az erőt, ami már most is benned van. Csak elfelejtetted. 4 nap, amikor kilépsz a zajból, és belépsz abba a térbe, ahol újra önmagadhoz érkezel. Nem vagy egyedül ezen az úton. 2 képzett kísérőd lesz, Niki és Viktor, akik évtizedek óta járják az önismeret útját, rengeteg módszert ismernek, és már számtalan embert támogattak a változásban. Ez nem egy wellness hétvége, ez egy lehetőség az ébredésre. Gyere és engedd meg magadnak a legnagyobb ajándékot, az időt, a figyelmet, a valódi önmagad. Készen állsz visszavenni az életed?